Van nekem egy jó kép. Az baj, hogy ilyenek van. Nem értem, mi bajod volt. Elbaszott, mennyire rendetlen vagyok. És igen, ez határozottan probléma, ugyanis mi kell nekem egy fotózáshoz? Hát például kell nekem egy fényképezőgép, 2 SD kártya, abból elég egyébként egy is, meg maximum 2 aksi, és nagyjából ennyi. Jó, meg 2 objektív, amit attól függően viszek el, hogy éppenséggel mit fogunk fotózni. Na de ennyi. És én nagyjából abban a hitben éltem, amíg el nem kezdtem videózni, hogy ha az ember videókat készít, akkor ez ugyanígy lesz. Nem. Ahhoz, hogy készítsél videókat, szükség van gimbalra, drónra, mikrofonra, SD kártyára, micro SD kártyára, aksira, ND szűrőre, még több aksira, elképesztő mennyiségű cuccra, és hogyha ezeket az ember nem tartja rendben, akkor az szokott történni, ami velem rendszeresen, hogy mindig azt hagyod otthon, amire a lehető legjobban lenne szükség. És akkor lehet ilyet visszarohangálni, amit meg az ember nem szeret, szóval az egész egy hatalmas nagy káosszá tud átváltozni úgy, hogy igazából csak rendet kell tartani a cuccok között. Egy olyan fotózásra megyünk most a srácokkal, Mátéval és Andrissal, amit én már tavaly is szerettem volna megcsinálni. Jó, akkor még nem lett volna belőle videó, de na mindegy, értitek. Az ötlet az egyáltalán nem eredeti. Fogunk egy tököt, hiszen hamarosan jön Halloween, kivágjuk, jó ijesztőre, belerakunk egy füstöt, elmegyünk valami erdős területre, és nagyjából ennyi. Utána pedig lefotózzuk, semmi extra. Nyugodtan. Fölveszem újra, köszönöm. Semmi gond. Szóval semmi extra, millió és egy ilyen posztot láttam már az Instagramon, viszont én már tavaly is akartam ilyen képet csinálni, a probléma annyi volt, hogy mire elkészült a tök, véget ért Halloween. És Halloween után másfél héttel annyira nem menő már ilyen dolgokat posztolni. Szóval az egész ment a kukába, és úgy voltam vele, hogy majd idén. Halloweenig még legalább 2 hét van, amikor ezt felveszem, és elvileg van tök, hiszen Andris megcsinálta, ezt most ő elvállalta. Ja, 2 hét alatt meg csak elkészítek egy képet, vagy több képet, meg egy videót. Új drónom van, de erről majd egy másik vlogban, viszont a beállítgatásokkal annyi idő elment, hogy azt hittem, hogy sokkal több marad az itthoni jelenetekre. Hát nem így lett, és még a srácokat is nekem kell elmenni felvenni, szóval bele kell húznom. Na csá! Csá! Elképzelhető, hogy a videó miatt majd több füstöt kap egy kicsit a kelleténél, mint amennyire termett ez a szegény tök. Hogy miért fogunk elkeveredni, mert ez itt majd azt akarja, hogy vigyek el balra, de nem lehet elmenni balra, bazd meg. Csá! Csá! Szó nincs róla, hogy a természetet ne szeretném, viszont a zöld színnel fotózáskor egy nagy bajba szoktam lenni, hát igen, láthatjátok, hogy mindig ki is nyírom a képeimben. Lehet valami? Hát valami lehet, igen. Hozzá elégett a kezemet.
Nehogy ledob. Akkor tedd le a földre, hogy ez a szar. Jó, ez így teljesen, nálam teljesen. Hát van nekem egy jó képi. Az baj, hogy gyerek van. Kurva jó, hogy akarsz. No, van pár dolog, beszéljünk róla. Egyrésztről, mióta megvolt a fotózás, azóta eltelt, hát nem is egy és nem is 2 nap. És azok, hogy miért most veszem fel ezt a részét a videónak, az több dologból áll, de vegyük sorra. Egyrésztről történt egy kis technikai baki. Ahogy említettem a videó elején is, magát a drónt azt most vettem, pontosabban a Mavic 1-emet cseréltem le erre a Mavic 2-re. Hogy ez mennyire baromi jó drón, és hogy miért nem vártam meg a Mavic 3-at, arról majd egy különálló adást tervezek. Egy pár dolgot viszont megemlítenék. Egyrészt 10 bitben vettem fel azt a részt. 10 bit az nagyon sok szint jelent, és viszonylag kevés eszköz tudja. Többek között a Sony A7 III-am sem. Na most, mivel ez volt az életem első ilyen anyaga, és alapvetően mindent 4K-ban igyekszem én is felvenni, mert a YouTube elég rendesen lerontja a minőséget, tehát hogyha nem 4K-ba veszed fel, hanem 1080-ban, és a 1080-at rontod le, akkor az elég csúnya lesz. Ha nincsen egy atomerőműved, amivel ezeket a 4K-s fájlokat megvágjad, akkor esélyed sincsen. Erre szoktunk használni úgynevezett proxy fájlokat. A proxy fájl az annyit jelent lényegében, hogy lerendereled az eredeti 4K-s anyagot, lesz belőle kb. Egy ilyen 720p, azt megvágod, és utána az egészet visszalakítod, és úgy töltöd fel a YouTube-ra eredeti minőségben, de már megvágva. Na most ezeknek a proxy fájloknak a kirenderelése, az nem kellene, hogy tartson 10 órát, és nekem eddig sem tartott, de hogy én nem tudom, hogy most vagy az Adobe volt bugos, de hogy a 10 bites nyers drón fájlokkal, azokkal 10 órát szórakozott el, és azért annyira nagyon sok nem volt. És hát igen, én akartam vágni a videót, csak 3-szor mentem el rollerezni, meg kajáltam, meg mindent csináltam, és mindig nem végzett a gép. Van egy másik dolog, ami egy kicsit komolyabb téma, és emiatt ki is vágtam elég sok részt a videóból. Amiből majd most mindjárt vissza is rakok egyet, mert így meg kicsit üresnek érzem. Szóval az történt, hogy már a múltkor is, legalábbis én láttam magamon, hogy valamelyest érződik azt, hogy kifeszültem. És ennek az oka az, hogy folyamatosan megtalálnak az emberek, és igazából folyamatosan megtalálnak az emberek indokolatlanul, nagyon ellenségesen és nagyon félve, csak azért, mert van nálam egy kamera. Teljesen mindegy, hogy azzal mit csinálok, és egyáltalán be van-e kapcsolva. És ez megint egy olyan anyag, amiről úgy van szeretnék forgatni egy teljesen különálló részt, ami csak beszélgetős lesz. Lehet, hogy sokan el fogtok róla kattintani, mert uncsi, vagy nem érdekel, amit mondok, lehet, hogy páran megnézitek, azt nagyon meg fogom köszönni, de igazából azt hiszem, hogy ezt leginkább azért fogom csinálni, hogy saját magamnak. És talán ez lesz az első és utolsó olyan videó, amit valamelyest magamnak fogok csinálni, mert hogy ez alapvetően nem egy olyan nagy tragédia. Tehát az ember érik inzultusok, ezen túl lehet lenni, ez nem egy szörnyűség. Viszont amikor minden alkalommal történik valami, és több, és teljesen indokolatlan, az elég frusztráló tud lenni, és nálam ez most az idei évben nagyjából így októberre jutottunk el oda, hogy egy kicsit besokaltam ettől. És természetesen megint, és most az erdőben mi nagyon nem vártam. Tehát én azt gondoltam, hogy az erdőben békén fognak hagyni, de nem így történt. 2 emberrel találkoztunk az egész forgatás alatt, abból rögtön az első belén is kötött. És a helyzet az, hogy én a beszélős részének a nagy részét azt ez után vettem fel. És akkor én még nem éreztem, de nagyon látszik rajtam, hogy eléggé ki vagyok feszülve. És én azt gondolom, hogy egy vlognak alapvetően őszintének kell lennie, különben az egész nem ér semmit. Viszont ennek a videónak az egész vibe-ja az nem olyan, ami megkívánja, hogy én a végére totál kifeszüljek. Ezért kiszedtem belőle egy pár részt, mert nem éreztem indokoltnak, és inkább most tényleg csak a pici részletet teszek bele, hogy ez miért történt, hogy én kifeszültem, és nem biztos, hogy ebből is ez konkrétan érthető lesz. Ez egy kicsit magyarázatot igényel, viszont ehhez meg türelmet kérek, mert hogy erről tényleg szeretnék forgatni egy teljesen másik videót. Magát? Azt várom, hogy elmenjen, hogy fel tudjak venni egy videót. Gondoltam, egy picit lemaradok még a többiektől, mert felszerettem volna venni egy részt. Mutatom, hogy hol vagyunk. Csak hogy értsétek majd. Egy erdő kellős közepén.
egy lélek nincsen itt. A kamerámon van egy mikrofon. És én föl szeretnék venni egy vágóképet, és ebbe belesétel, hátrafordul, és annyit bír mondani, hogy engedély nélkül nem lehet fotózni. Tehát, hogy én honnan a fenéből tudtam volna, hogy erre fog jönni, de tényleg. Na, és ahogy említettem, összesen 2 emberrel találkoztunk, ebből az első volt, aki belénk kötött. Közvetlenül utána csináltunk egy füstös jelenetet, és hát... igen, ezt utána rögtön felvettem. Az erről való véleményemet, viszont még az első ember hatás alatt ennél a résznél is elég jelentősen ki vagyok feszülve, pedig a történet ennél szerintem sokkal viccesebb. Úgyhogy inkább most mondanám el, hol is kezdjem? Hát igen, szóval, ha mi füstöt fotózunk, akkor tudja, hogy valami történik. Tehát vagy a közteresek jelennek meg, vagy a semmiből támad egy orkán, és elviszi a füstöt az egész füstöt a szél, vagy maga a bomba romlik el, ami most is megtörtént, tehát hogy ennek a bombának addig kellene égnie, amíg nem kezd el belőle ömleni az anyag. Na most ehhez képest a fekete füstünk, amiből egy csomót úgyszint vittünk, az végig égett, és ha azt rakjuk bele a tökbe, akkor valószínűleg szét is basszuk a tököt, és akkor nem lesz se fotó, se videó. Mivel hogy mindig történik valami, én azt hittem, hogy már mindent láttam, de az említett új ember az kicsit meglepett. Szóval, hogyha te fogsz egy füstöt, az belerakod egy tökbe. Értelemszerűen ennek a töknek az orrán száján ömlik a füst. Ezt az egészet egy ember fogja. Egy másik fényképezi, egy harmadik kézből videózza. Ráadásul még egy fényképezőgéppel állványról is videózzuk. És te arra sétálsz, ahogy az említett túrázó úriember, akkor nem jut eszedbe legalább megkérdezni, hogy bocs srácok, zavarok? Vagy kerüljem ki? Mert hogy 70 féle módon ki lehetett volna az egészet kerülni. Nem, ő fogta magát és így végig sétált az egészen. És ezen annyira kiégtünk, meg így széttártuk a kezünket, hogy gyakorlatilag megint egy füstöt dobtunk ki a kukába, úgy, mint a feketét. Ennek ellenére lesztek jó képek. Rögtön az elején, amin kiégtem, és nagyon vicces, nem lett Márténak semmi baja, ezt a képet nem szerkesztettem meg, ezt csak megmutatom nektek, tehát hogy lehet így egy tököt fogni. Na, de a lényeg az, hogy lettek azért jó képek, ebből is az egyik kedvencem, amikor a Máté a tököt úgy fogja, mint hogyha a feje helyett lenne. Egyébként nem minden kép az enyém, köszi Andris, mert én elég sokat el voltam a videókkal is. Azt hiszem, hogy mindent elmondtam, és az azt is jelenti, hogy ennek a résznek vége. Remélem, hogy tetszett a videó, hogyha így volt, akkor dobjatok egy lájkot. Hogyha nagyon tetszett, akkor nyomjátok meg a gombot, meg mellett a csengőt, és értesültök róla, hogyha jön a következő. Ne felejtjétek, hogy minden kép egy másik történet, és találkozunk a következőben. Sziasztok!